Valahol a lelkem az ilyenkor kiszáll a testemből, és elkezd vágyakozni ezek után, a vasak után. Ó, kegyetlen! Kegyetlen, kegyetlen! Hú! Ez az autó még dolgoztat. Ahogy ebben az autóban így érzed, hogy meleged lesz. Micsoda illatok! Sziasztok! Én Walter vagyok, és ez pedig itt a Rubber Ride, a kamera mögött Balázs és Max. És a mai videóban folytatjuk egy kicsit a BMW-s vonalat, hiszen rengeteg jó autót láttunk ott, de volt egy autó, ami igazán megragadta a figyelmemet, és ez most itt van, és ki is próbálhatjuk. Egy olyan autó, ami bár olasz autós vagyok, de mégis nagy kedvencem. A mai videóban egy BMW M3-at, a legelső M3-at fogjuk bemutatni, méghozzá az E30-as kaszniban. Kezdünk! Egy olyan korszakban élünk, amikor már az E30-as BMW-k önmagában ritkának számítanak, és az M3-as még ennél is durvábban. Ezt az autót ugyanis homologizációs céllal készítették, ezt az autót tényleg arra találták ki, hogy versenypályán menjen. Ez az autó pár elemen kívül semmiben sem egyezik kasznira a hagyományos 3-as szériától. Ezt 1986-tól 91-ig gyártották, tehát igazából 5 év, nem egy hosszú modellciklus. Ettől függetlenül voltak benne evolúciós lépcsők, amikről majd később beszélünk. A motorháztetőn, a tetőn és a napfénytetőn kívül lényegében minden más komponensében eltér ez az autó a hagyományos 3-as BMW-től. Ezt az autót 1985-ben a frankfurti autószalonon mutatták be, és az volt az elképzelés, hogy a kupé formára, azaz a 3 ajtós formára építsék fel ezt az autót, mert az egy picit sportosabb vonalat képez, és ezt az autót megszélesítették, nagyobb kerekeket kapott, hátsó szárnyat kapott. Egy szóval egy olyan sportos formát kölcsönöztek neki ezáltal, amitől gyakorlatilag hosszú ideig egyébként az autósportban igazán mintapéldának számított, és a Porsche 911-est is megverte sok esetben. Ez az autó szerintem a maga korában egyrészt iszonyatosan modernnek hatott, iszonyatosan jól sikerült, iszonyatosan összeszedett német precíz mérnöki munka. Én ezért szeretem ezt a korszakot, mert a BMW-nek ez volt az időszaka, amikor még mérnökök és nem marketingesek dolgoztak ott. Érzed minden porcikáján, hogy ez azért van úgy megrajzolva, ahogy, és azért megy úgy, ahogy, és azért van ilyen teljesítménye, amilyen hochwertig, ahogy mondja a német, nagyon nagy minőség. Ezt az autót Klaus Luther rajzolta, és nem csak azért rajzolta meg ilyen sportos formára, nem azért szélesítette meg, nem azért van gyakorlatilag teljesen eltérő komponensekből az autó a hagyományos 3-as BMW-hez képest, mert hogy legyen sportosabb meg ez a sportdivízió, nyilván ez is egy szándék volt. A legfontosabb szándéka viszont egyrészt a súlycsökkentés volt, és a légellenállási együttható csökkentése, ugyanis a 0,38-as légellenállási együtthatót 0,33-ra sikerült csökkenteni, ami ebben a korban egyébként egy jó értéknek számított, manapság is ilyen 0,28-0,29-es légellenállási együtthatókat mutatnak az autógyártók, tehát igazából lényegében ez már nem sokat javult, és a maga korában nagyon jól terelte a levegőt ez az autó. Látszik is a formákon szépen egyenesen megrajzolt vonalak, tagolják az autót, viszonylag szögletes kocsiról beszélünk, és ami még nagy változtatás ilyen szempontból a hagyományos 3-as BMW-hez képest, az az, hogy például újra dolgozták itt hátul az ablakot, a C-oszloptól hátrafele nagy eltérések vannak. Egy 40 mm-t emeltek a csomagtartó, hogy máshogy terelődjön le ott a levegő, illetve kapott egy relatíve nagy hátsó szárnyat, és ennek köszönhetően még jobban tudja hátra dolgozni a levegőt, és ez miatt a súlyelosztáson is tudtak javítani. Amiért én még szeretem ezeket a régi BMW-ket, és szerintem sokan vagyunk így, azok is, akik nem feltétlen nagy BMW rajongók, az az, hogy itt még alapvetően külön voltak a lámpatestek, és ezek a régi BMW-ből megmaradó jegyek. Ugye az előző, az E21-es széria, az is külön lámpás volt, és az ezelőtti összes BMW külön lámpával rendelkezett, és ennek az elődje az E21-es volt szintén, amelyik ugye behozta ezt a kis vesét. Ugye előtte, amit most ugye sokan megbotránkoznak, hogy mekkora hatalmas veséi vannak a BMW-nek, a régi autókon is hosszanti vesék voltak, viszonylag magasított és keskenyek, és akkor később kitalálták ezt a kocka formájú vesét, mindegyik BMW-n azóta ez volt, és gyakorlatilag a G80-nál hozták vissza, kicsit visszaemlékezve a régi divatos stílusba arra, hogy hosszanti veséket csináljunk. Ezt az autót Janitól kaptuk kölcsön, nagyon szépen köszönjük, nagyon régóta vágyunk volt egy ilyen autót bemutatni. És hát ennek az autónak a története egy picit eltér a hagyományos értelemben vett autóktól, ugyanis ez az autó papíron 1991-es,
Amin itt tanakodtunk, és nem valószínű, hogy megfelel a valóságnak. Azt tudni kell erről az autóról, hogy ez egy AFS autó volt, tehát lényegében ezt az autót korábban összetörték, és egy teljesen új karosszériát kapott, ami miatt a forgalmiában lényegében egy új gyártási év került be. A motor teljesítménye alapján, ami 215 lóerő, arra velünk következtetni, hogy ez egy Evo 2-es széria, amit 1988 márciusától májusig gyártottak. Tehát az a feltételezésünk van, hogy ez az autó valójában egy 1988-as autó, de 1991-es a külleme. Ezt nem fogjuk igazából sosem megtudni, hogy mi a valóság. Mindegyik evolúciós lépcsőnek voltak motorbeli fejlesztése is, illetve karosszéria fejlesztése is. Létezett az Evo 1-es, az volt a legelső, aztán létezett az Evo 2-es, majd a Sport Evolution, ami lényegében most a legmagasabb értéket képviseli a használt autópiacon is, illetve csomó olyan sporttechnikai megoldás volt rajta, amely ezeken még nem volt megtalálható. Wikipédiás feltárásaim és egyéb szakirodalmak alapján ebből az autóból körülbelül 1600-at gyárthattak le, ami az Evo 2-es, ha ez az Evo 2-es. Tényleg nem merjük 100%-ra mondani, sok dolog arra utal, hogy ez az, de közben mégsem. Ez egy érdekes szisztéma, és ezért is mondom azt, hogy ez az autó lényegében nem olyan történelemmel bír, mint nagyon sok autó, amit eddig bemutattunk a csatornán, mert látjuk, itt van előttünk, de mégsem tudjuk, hogy valójában mikorról származik. Mint azt mondtam, létezett ebből a Sport Evolution változat, amiből csak 500 darabot gyártottak, tehát lényegében nincsen az utakon. És a korabeli versenyzők Roberto Ravaglia és Johnny Cecotto szignálásával is gyártottak 500 darabot, illetve hát úgy gyártottak, hogy 480-at gyártottak a Cecotto Editionből, és 25-öt a Ravagliából, tehát a Ravaglia verzió az lényegében felelhetetlen, de tulajdonképpen a Cecotto is. Ezek még speciálisabb kivitelek voltak, erős motorokkal, tiszteletüket képezve annak, hogy ők versenyeztek ezzel a csodálatos autóval a DTM-ben. Ezek a körlámpák én azért szeretem, mert pontosan azt a régi fajta BMW-sséget idézik meg, amikor még külön voltak a lámpatestek, és nekem ez miatt nagyon tetszik. Ez már a faceliftes, a lencsés verzió, ugye az előző, a facelift előtti, az foncsoros volt, és ezek a lámpákat szerelték egyébként, ez most jelenleg Bosch lámpával van, de ezt hiszem, ha jól tudom, és ebben nem vagyok 100% biztos, de Hellával is szerelték őket, azt hiszem az a Sport Evolutionben volt található, illetve sokan, akik mondjuk utcai hármasokat látnak, láthatják, hogy ezeken a lámpákon itt elől szokott lenni egy nagyon picike kis lámpatörlő. Valószínűleg itt a mosó, ahogy ide van irányítva, és kicsit megtisztítsa a lámpatesteket. Ezen nincsen rajta, de szerintem a letisztultságához egyébként ez most jó, hogy nincsen. És hát ahogy a videó elején elmondtam, az M3-as BMW karosszériájában nagyon-nagyon eltér az alap 3-as BMW-től, és ez a lökhárító toldat is ezt mutatja. Sokkal előrébb áll, és egyben van ez az egész rész tulajdonképpen. Itt ezen a hűtőn, ezen a csodálatos M3-as felirat, ami utánozhatatlan, bár tény is valahogy nagyon sokan beszerzik és rárakják a sima 3-asra, amit engedjük el, gyerekek, szóval azért az nem ez a kávéház. Haladva hátra láthatjuk ezeket a számomra gyönyörű felniket, amik bár nem gyáriak, de nagyon fontos tudni róluk, hogy kétrészes. Szóval ez azért a versenydivízióból átemelve ezek a kétrészes felnik, azt gondolom, hogy stílusban is, azzal, hogy a kis csavarok itt kiállnak, szerintem hozzáad az autó egész formájához. És ahogy haladunk tovább, itt látható, innen kezdődik a szélesítés gyakorlatilag. Ez a sárvédő sokkal szélesebb, egyenes vonalak határolják, ami kicsit bekeskenyedik, és elkezd hasonlítani, itt, ezen a részen elkezd hasonlítani a sima 3-as BMW-khez, de ahogy haladunk lefele, megint elkezd szélesedni, egy gyönyörű kis szoknyát kapott itt. Ettől egy kicsit csajossá válik az autó, de mégis azt érzed, hogy a szélesítések miatt elől is és hátul is van benne egy kis maszkulinitás. És hát ugye a kupéforma, 3 ajtó. Igazából ettől lesz sokkal szebb formája, mert a 4 ajtó sem néz ki rosszul, de valahogy nem adja ki azt a klasszikus értelemben vett sportautó formát, úgyhogy ennek így kell történnie. Itt az ajtó után rögtön kezdődik meg a szélesítés, gyakorlatilag ráterpeszkedik a kerékre, amin egyébként, ha megnézitek, akkor peremvédős gumik vannak, nagyon érdekesen, hurkásan, ez a kanyarba is jót tesz neki, jó úttartást ad, és ahogy megyünk tovább, ez a szélesítés gyakorlatilag ráterpeszkedik erre a kerékre, haladunk szépen hátrafele, és megérkezünk a kocsi hátuljához, ahol nagyon nagy eltérések vannak példának okára sima 3-ashoz képest. Első,
Az ablakokat nem keretbe helyezik, hanem ragasztják. Ez az M3-as BMW-nek súlycsökkentési okokból is nagyon fontos tényező volt. A másik pedig az, hogy ezt az ablakot sokkal jobban síkra tették, hogy jobban leáramoljon róla a levegő. A C-oszlop egy picit vastagabb lett, és a C-oszlopról hamarabb érkezünk meg a csomagtartóra. Itt látható az a 40 mm-es magasítás, amit már korábban említettem. Valahol a sima 3-as BMW-knél ez ugye itt van, ahol a vonal találkozik. Tehát ez nem egy ekkora kitüremkedés, és ahogy haladunk hátra, gyakorlatilag itt kapunk egy vaskos szárnyat, amit egyébként későbbi Evo szériákban itt még alul megtoldottak egy állítható plusz szárnnyal, ezáltal a reszorító erőn tudunk még állítani. És itt is tovább nyúlik a csomagtartó, és megérkezünk a hátsó lámpákhoz, és ezt Janitól tudtam meg, és köszönöm az információt, hogy ez a kislámpás, tehát a facelift előtti kaszni, az M3-asokat illetve erre szerelték, de azt tudni kell, hogy a 3-as BMW-kből a faceliftesnél sokkal nagyobbak voltak ezek a lámpák, és hát megérkezünk ugye a lelkéhez az egésznek, amitől ez M3 BMW, ez a gyönyörű gyári M3-as ragasztású plecsni. Ez nagyon fontos, hogy bármit láttok az utcán, amire rá van rakva, hogy MS, kezdjetek el gyanakodni, mert ha nem így néz ki, akkor nem MS az az autó. Ami nem gyári, és ezt nyugodtan kimerem emelni bátran, ezek a hatalmas kipufogó végek, ez egy picit nekem már tuning. És hát térjünk rá ezekre a piros csíkokra, amiket igazából Jani rakott bele, de teljesen indokolt, ugyanis ezek az autókon nagyon gyakori volt ez a piros csík. Ez a piros csík az evolúciót jelzi, és az Evo 2-eseken végig látható ez a piros festés, és Jani azért festette rá, mert az eredeti állapotában, amikor ezt az autót megvette, illetve látta, hogy néz ki, voltak nyomai annak, hogy itt piros festés volt. Ebből is gyanakodunk, hogy ez egy Evo 2-es modell lehetett 88-ból, nem pedig egy 91-es, mert akkor már a Sport Evolution gyártották volna, az viszont nagyon-nagyon messze van ettől. Tehát ott olyan gumitömítések vannak az autóban végig, ami miatt ez biztos, hogy nem az, látszik is rajta. És hát ennek az autónak a furcsa és érdekes sorsa miatt sajnos azt is el kell mondani, hogy ha nagyon közelről megnézzük, akkor csomó mindent meg kell rajta csinálni, ezt Jani is gyakorlatilag elismerte. És azt is elmondta nekünk, hogy nem feltétlen érzi a szükségességét, hogy sok mindent megcsináljon rajta. Elsősorban fényezési munkákról lenne szó. Látszik, hogy azért az autó sok helyen fújva van, sok helyen esetleg sérült. Szóval lényegében Jani elmondása alapján lehetne itt foglalkozni az autóval, és biztos vagyok benne, hogy az értékén is sokat javítana. Ő azt mondta nekünk, hogy szeretné nagyon megvigyázni az autót eredeti állapotában, vagy legalábbis olyanban, amilyenben most van. Szeretné azt, hogy amortizálódni ne amortizálódjon, nyilván használja az autót. Biztos, hogy idővel ennek az autónak is meg lesz az a fajta sors, amit nagyon sok M3-as tulajdonos megcsinál, de ugye választani kell ilyenkor. Mire készítesz autót? Arra készítesz autót, hogy megkapja az OT rendszámot és elrakd a vitrínbe és menjél vele 1000 kilométert egy évbe, vagy arra, hogy beüljél és igenis élvezd azt, hogy vezetsz. Ez az autó, ez arra van, hogy beüljél és élvezd az utat, mert ez az autó kegyetlen gyors, és most jön az a pillanat, hogy megnézzük, hogy mi rejlik a géptető alatt. Ami ennek az autónak a különlegessége, és ma már nagyon sajnálom, hogy nem így nyílnak a géptetők, az az, hogy ebbe az autóba így előre nyílik fel a géptető, és hát amit itt látunk, az maga a német precizitás, a német minőség, a német mestermű. Ugye manapság, ha M3-ról beszélünk, akkor nagyon sok embernek a sor 6-os motorok jutnak eszükbe, az S58-as motorkód meg hasonló finomságok. Ez az S14B23-as motorkódra hallgató motor, ami egy sor 4-es motor, és nagyon sok verziót gyártottak ebből. Ebbe az autóba a 215 lóerős verzió található, ami miatt arra gondolunk, hogy ez egy Evo 2-es kiadás, ugyanis azokat szerelték ezzel a motorral. Az eredeti felállásban 200 lóerős volt, a katalizátoros verzióban, ugyanis nem mindegyik autóban volt katalizátor, 195 lóerős volt, a Sport Evolutionbe az S13B25-ös motor szerepelt, az már 238 lóerős volt. Szóval ez lényegében most a második legerősebb motor, ami ebbe volt kapható a sor 4-esek közül. És hát ha benéztek ide a motortérbe, hát amit láthattok, hogy egyrészt a kerekek mögé van tolva a motor, ez ugye súlyelosztási szempontból is nagyon fontos, hogy ne legyen annyira orrnehéz az autó, és ne terheljünk túlságosan rá az első kerekekre. Ezért lényegében a BMW
próbált egy olyan kivitelezést találni arra, ha megnéztek, a torony is mennyire ferdén áll benne az egész szerkezetben, hogy a kerék itt van nagyjából a középpont, és ha megnézitek, akkor a motor középpontja beljebb csúszik. És ez különleges torony megoldással van az egész kitalálva úgy, hogy minél jobban hátra tudják a tűzfalig tolni a motort. Ugye hosszanti beépítéses, ami a BMW-nél egyértelműen adja magát. Ugye a hosszmotoros kivitel az rendszerint hátsó kerékhajtást ad maga mögé, és hát a BMW-kről tudjuk, hogy rendszerint hátsó kerék meghajtásúak, illetve hát a régiek, az újak azok már rendszerint összkerekesek, de tudnak teljesen hátsó kerékhajtással is menni. A váltó az közvetlenül a motoron van, amiről majd külön fogunk beszélni, hiszen a váltó is megér egy misét ebbe az autóba. Nagyon-nagyon eltérő a hagyományos értelemben vett váltóktól. És hogyha megnézitek, itt a motor előtt bőségesen van még tér a hűtőig, tehát gyakorlatilag ebbe sorhatos motort is lehet szerelni, és hát a BMW szerelt is. Ennek az autónak gyakorlatilag 4 folytószelepe van, és hengerenkénti pillangókkal működik, amelynek köszönhetően rendkívül érzékeny a gázadásra. A mi legnagyobb örömünkre nincsen spétje annak, hogyha rálépünk a gázra. Ez az autó még abból az időszakból származik, amikor a Vanos szelepvezérlés még nem nagyon jött be a BMW történetébe. Itt változó szelepvezérlésről csak a szívó oldalon beszélhetünk, és hát ami ennek a motornak a különlegessége, és ezt nagyon fontos kiemelni, hogy ez egy 2,3 literes szívó motor. Ennek a butított verzióját a 320 IS-be is szerelték, ami 2 literes volt, ugyanis ott a különböző adók miatt Olaszországban és Portugáliában muszáj volt csökkenteni a motorméretet. Lényegében ugye ez a motor kisebb űrtartalommal, de ugyanúgy nagy teljesítménnyel volt kapható, és ebbe az M3-ba muszáj volt gyakorlatilag minél nagyobb teljesítményt kisajtolni ebből a 4 hengeresből, és így jön ki az, hogy ez a 215 lóerő a 2,3 literes szívó benzinre egy hatalmas liter teljesítmény, ami a korszakban igazán egyedi volt, és nem akarok hülyeséget mondani, de lényegében abban az időszakban ez a liter teljesítmény nem igazán volt meg semmelyik gyártónál. Hát a Porsche 911-esben sem volt ilyen erős liter teljesítmény szívómotoros autóknál, úgyhogy ebben a BMW egy rendkívül jó fejlesztést csinált, és ezt faragták egészen tovább. Nyilván az évek alatt rengeteg motorkódként futott tovább. Közvetlen utódja ennek nincsen, hiszen az E36-osban található az már sorhatos motor volt, az nem közvetlen leszármazottja ennek a motornak, de rengeteg szaktudást és rengeteg képességet emeltek át, hogy abba a motorba is rendkívül jó teljesítményt tudjanak kihozni. Éppen ezért tényleg, ha megnézitek, ez nem egy bonyolult motor, nem egy bonyolult szerkezet, viszont rendkívül érezni rajta minden ponton azt, hogy nagyon-nagyon jó minőségű motorról beszélünk. Ami nem gyári, ez látható, ez a Sparco toronymerevítés, ezzel a piros színnel legalább passzol a kvázi az Evo-s körbe festéshez a lökhárítón, úgyhogy teljesen elfér. Ezen kívül a motorban szinte minden gyári, úgyhogy már nagyon-nagyon várom, hogy megforgassuk, mert 7300 környékéig simán elforgatható, és a BMW motorokról tudni kell, hogy ezek éles motorok, tehát lényegében kérik a fordulatot, mivel szívómotor nem alul él, hanem inkább felül, mint a Ferrarik meg hasonló ilyen gyenge konstrukciók, ugye. Hát valahol a lelkem az ilyenkor kiszáll a testemből, és elkezd vágyakozni ezek után, a vasak után. Nézzük meg a belteret. Hát beültünk. Magunkra csapjuk a bódét, ami egyébként egy vaskos ajtó, és mielőtt bármit mutatnék nektek, egy nagyon érdekes dolog, hogy ha megnézitek, hogy ilyen nagyon hülye helyen hátul van a kilincs. Tehát most gondolkodhatunk azon, hogy most így nyitogassam az ajtót, de BMW-sek fölvilágosítottak arról, hogy ez az ajtó kilincs az azért van, ugyanis amikor te megfogod így az ajtót, átnyúlsz a jobb kezeddel, amivel váltasz, és kinyitod, akkor egyből ki tudsz nézni hátra, és egyből tudod nézni, hogy jön-e autó. Ezt konkrétan erre találták ki, ezért van ilyen furcsa megoldás. A másik, hogy miért ilyen furcsa a megoldás, az az, hogy elől sem mondom, hogy dúskálunk a helybe, de hogy hátulra igazából lekaszált lábú embereket lehet beültetni, felnőtt embereket, vagy gyerekeket, mert ez az autó, ez kicsi. Ezt mondjuk ki, hogy kicsi. A 3-as szériából a 4 ajtós sem volt sokkal nagyobb, de ebben a korszakban nem is hatalmas 7-es BMW méretű BMW-k voltak a 3-asok, akkor arra ott volt a 7-es.
a klasszikus E30, tehát aki ismeri az E30-at, az pontosan tudja, hogy mit kap, amikor beül. Itt nyilvánvaló, hogy minden extrát megtalálunk, és ha végignézzük, akkor az egész egy ilyen, végülis nem mondom, hogy puha, de egy ilyen, ez a rücsis műanyag, de valahogy az egész úgy körbeölel, egy vezetésre optimalizált belteret kapunk. Ugye a klasszikus értelembe vett BMW-s műszer egységek, amiben olajhőfokmérő is van, ami ebbe az autóban kifejezetten fontos, ugyanis a megfelelő hőmérsékletű olaj a kulcsa annak, hogy egy ilyen autót hosszú távon műszakilag életben tartsunk. Ugye ezekben az autókban, ha megcsinálod azt, hogy hideg az olaj, és kened neki, mint az állat, akkor olyan hajtókarcsapágyas lesz, hogy nem győzöd utána szervizelni, és tudjuk jól, hogy az emberek ezt nem nagyon kívánják. És hát, hogyha tovább lépünk, akkor lényegében megtaláljuk azt a középkonzolt, ami sportosan rá van fordítva a sofőrre, hogy könnyen el lehessen érni itt az adott vezérlő egységeket. Nem azt mondom most, ez igazából nem egy ilyen hú, de nagy dolog, hogy állítható itt a szellőzőrosté, ez az autó nem erről szól, de nyilvánvaló, hogy néha úgy is használjuk, hogy klímázva, de mi most klíma nélkül fogjuk használni. És hát ugye ami még ebben az autóban iszonyatosan fontos és nagyon-nagyon érdekes dolog, az itt látható fent a visszajelző fények, amiket a 6 hengeresekbe szereltek, illetve az M3-asokba, ahol az összes fényvisszajelzőt, vízhőfok, ablakmosó folyadék, rükvercfény, féklámpának a visszajelzője, tehát pontosan mutatja nekünk, hogy valami kiégette vagy nem működik, visszajelez ide, és akkor tudjuk, hogy valamit meg kell csinálni, hogyha magas a vízhőfok, akkor az is világít, úgyhogy ez egy nagyon hatékony és praktikus, informatív kijelző. Illetve hát itt van fölöttünk egy napfénytető, amit egyébként lehetett kapni az M3-asokhoz, de ez nem gyári, hanem elektromosan vezérelt, ugyanis a gyári tető az kitekerős volt, ez viszont elektromos, és teljesen hátra lehet küldeni, és így élvezni lehet a napfényt, miközben hajtjuk ezt az autót. Nem véletlen hagytam a legvégére 2 dolgot. Az egyik az az, hogy ha megnézitek az ülést, akkor szakavatott E30 tulajok, illetve E30-akat szerető emberek rögtön észreveszik, hogy ez az ülés, ez nem passzol ide. Olyan értelemben nem passzol ide, hogy egy nagyon jó minőségű ülésről beszélünk, azonban ez a ülés az E36-osé, ami miatt egy kicsit magasabbra sikerült ezt helyezni a gyárihoz képest, a gyári ülésben sokkal alacsonyabban tudsz ülni. Egyébként iszonyat kényelmes és nagyon jó tartású, nagyon szép formájú ülés, kellemes bőr a közepe és a széle pedig ilyen kellemes kis alkantara. Valahogy nekem egy picit leugrik így az összképről, mert nekem az E30-as ennél sokkal szögletesebb forma, nekem ez azért túl kerek már ahhoz, hogy ebbe az autóba így belepasszoljon dizájnilag, viszont rendkívül kényelmes, sok irányba állítható, ez nagyon fontos kiemelni, és hát a leges legutolsó dolog, amit direkt tényleg a végére hagytam, az itt a Schalter, a váltó, a dogleg, a Getrag 265-ös, ami közvetlenül a motorból jön ki, és ennek a váltónak a különlegessége, hogy egy viszonylag hosszú 5 fokozatos váltó, és az egyes nem fönt van, ahol sok autónál, nem is tudjuk betenni így, mert ez ugye egy rükis, hanem dogleg. Gyakorlatilag azt jelenti a dogleg, hogy kutyaláb, az egyes lent van, és a 2-es fent van, a 3-as lent van, a 4-es fent van, és jobb alul van az 5. Hogy miért fontos ez? Ez azért nagyon fontos, mert ez a váltó arra van kitalálva, hogy abba a tartományba használd az autót, ahova való. Ami ebbe az autóba a 2-es és a 3-as. Rövidet ejt a váltó, nagyon rövid a 2-es és a 3-as közötti átmenet, könnyen be lehet ejteni a 2-esből a 3-asba, és nem kell síkot váltani. Ez a doglegnek az előnye. És ezért kezdődik lent az 1-es, ez egy szokatlan dolog, mert az ember először berakhatja rükvercbe, tehát azért lehetnek meglepetések. És ez egy érdekes dolog, ez már később nem igazán volt, de ebbe az autóba adja magát. És ezt mondom, ennek úgy hívják, ezt úgy hívja a szak kifejezés, hogy dogleg váltó, kutyaláb. Elképesztő így megélni a történelmet. Nincs más hátra, mint hogy elindítsuk a szekeret, és elmenjünk egy kicsit kocsikázni. Kegyetlen. Micsoda illatok. Na menjünk!
Hát az első érzésem az valami egészen hihetetlen. Az időszakot éljük ebben az autóban, amit az igazi autószeretők, azt kell, hogy mondjam, hogy igazán élveznek. Az a nyersesség, az az őszinteség, az, hogy ebben minden olyan keménynek érződik. Pont annyira dolgozik csak neked a szervó, amennyire kell egyébként. Tetszik ez a fajta keménysége. Meg tetszik ez, hogy hallom, érzem a motort, közel van a tűzfalhoz, érzem azt, hogy ahogy ráforgatok, úgy elkezd igazán élni és dolgozni. Értem ennek az ikonságát, és értem azt, hogy sokan szeretik, sokan birtokolni akarnak egy ilyen autót. És egyre kevesebb van ebből, úgyhogy ezt nagyon meg kell becsülni. Ha nekem választanom kéne a 3 prémium közül, tehát a sportosság szempontjából mindenképp a BMW a legjobb, ők a legparasztabbak. Azt a anyjádat, bocsánat! Ez biztos jól nézett ki kamerán. Ez tuti k***ra jól nézett ki. Végig érzed, végig hallod, hogy már belebúg a füledbe. Nagyon durva, de megunhatatlan. Az az igazság, hogy ez megunhatatlan. Aki régi 3-as birtokló volt, vagy tudja, hogy milyen az igazi 3-as feeling, az pontosan tudja azt is, hogy ezek az autók iszonyatosan kicsik voltak a maguk korában. Tehát ez már, hogy a mai 3-asok azok ilyen családi autók, meg ezek, hát ez ebben az időszakban teljesen elképzelhetetlen volt. Ez nem arról szól. Ez nem arról szól. Bár így is valahogy régen Kispolszkival is elfért egy komplett családba, meg suvot veszünk arra, hogy óvodába jusson a gyerek, szóval azért az igények is megváltoztak, de nekem ez, még mindig ez marad. Én nem tudom ezt, a SUV az nekem nem egy jó műfaj. A terepjárót, mint a terepjárót, az alvázas terepjárót, meg ezeket megértem, azoknak van jó funkciója, de én ezzel nem, nekem ez más. Nekem ez egy nem olyan élmény. Azért a SUV-ozás az, hogy magasan ülsz meg minden. Én szeretek beleülni az autóba. Én az ember vagyok, aki beleülök és nem ráülök. Az X5 volt az, amivel áttört a BMW ebbe a SUV irányba, és az a baj egyébként, hogy a BMW nem véletlen nem állt le ennek a gyártásával. Ugyanis rájöttek arra, hogy ez az, amiből a legtöbbet tudják eladni. És most is ez van, hogy viszik mind a cukrot, az X5-öst, az X6-ost, pedig nem olcsó autók, de viszik őket, mert ebben van ez adja meg a presztízst. Tehát egy X7-es, hát egy X7-es BMW-be belefér egy kisebb autó. Az a operatőr autó, ami előttünk van, az a Mazda, belefér az X7-esbe kétszer. Hát nézve az autógyártásnak a jövőjét, nekem azért vannak fenntartásaim egyébként, hogy milyen világot fogunk élni. És nem azzal van bajom, hogy elektrifikáció, meg stb., hanem azzal, hogy elvesznek a kreativitás. Tehát, hogy mondjam, elvesznek azok a mérnöki igények, amikre szüksége volt régebben az autógyártásnak ahhoz, hogy minőségi autókat tudjon gyártani. Csak 4 hengeres, de hát könyörgöm, minden 4 hengeresnek legyen ilyen hangja, könyörgöm, mert ez nyilván rátesz a kipufogó is, hogy ad egy kis plusz hangot, neki egy kis ércességet, de ez pontosan nagyon jó, ennek pont ilyennek kell lennie. Ajjá! Ó, kegyetlen! Kegyetlen! Ő is elrúgta! Hú! Felhúzom, ezt hallani kell. Ó. Ez az autó még dolgoztat. Ahogy ebben az autóban így érzed, hogy meleged lesz. Csak azt csinálom, reggel beülök 8-kor, ezt kiszállok este 8-kor. Csatak vizesen, izzadtan, megmelegedve, szétforva az agyam. Fú, az a lényeg, hogy hétvégén mi jut neked, amikor beleülsz, aztán kicsit kiengeded a sok szart. Az a lényeg, ez az autó erre való. Értem a szerelmet a kocsi iránt, meg azért ez tényleg csodálatos. Ez egy élő történelem. Hát azt kell, hogy mondjam, sokszor mondtam már a videók során, hogy egy álmom vált valóra, és ismét egy álmom vált valóra.
vezethettem egy csodálatos Porsét, vezethettem egy csodálatos Alfa Romeo-t, és most vezethettem egy csodálatos E30-as M3-as BMW-t. Nagyon szépen köszönöm Jánosnak a lehetőséget, hogy kipróbáltuk ezt az igazán ritka kincset, és bízok benne, hogy mindenkinek lesz valaha élménye abban, hogy egy ilyen autót vezethessen. Nektek köszönjük szépen a figyelmet, nagyon jó, hogy itt vagytok velünk és követtek minket, és együtt őrizzük a lángot. Ne felejtsetek el feliratkozni, ha még nem tettétek, és kövessetek minket a különböző közösségi média felületeinken, YouTube-on, TikTokon, Instagramon és Threads-en, mindenhol jelen vagyunk. Továbbá, ha financiális lehetőségetek is van, támogassatok minket, ezáltal még több és még újabb tartalmakat tudunk nektek gyártani, még több különleges autót tudunk nektek bemutatni, és új vizekre is tudunk evezni a csatorna történetében. Hamarosan találkozunk egy ismét különleges autóval, addig is, pacsi!